De még nem is Van bővelitek. Mit rögök? ilyenkor neked volt már. Lej! Mindig tudtam, hogy érzékeny barátom. Az hogy jön ide? Lej. Lej, először nyilván. Oh my fucking cat. Te most kamerázol? Nem. Nem. Meg Facebookozom. Na most keres. Elrán gondoltam. Videózat. Mikor játszotok a közel? Azt aztán mondtad. Imádom azt a szerzőt. Azt nem kamerázol, kamerázik. Én nem. Én mikor? Te mit rögsz? Mi volt, amiről összegyre rögtünk? Emlékszem, volt ilyen videó. Nem emlékszem. Basszú. Én nem vagyok benne. Nem fogod fel, etted fel a szemüveget. Nem. Jaj, de! A sátorban voltunk, nem tudom, hogy hol jöttünk fel, Szabadkú. Az még nagyon régen volt, az igen. És mi volt? O szólsz? Micsoda? O szólsz? Ja, o szólsz? Titivel meg reppeltünk. Titi, terére láttam. Vagy még mindig van sokáig. Titi oldalra fordul, csapó egy. Titi oldalra fordul, csapó egy. Amit láttam. Gyakorlatilag a főtag. Akkor nem látszik be? Most ki van cenzúrázva az arcod? Elkezdtem magamba énekelni dolgokat, és Pont Titi én. átszázza magát egy vágnézni festménye, csapó egy. Ausztáltam a többet. Dávid a Ne zavarkozol, aztán miközben tervel. Persze, a Facebookon. Élet meg. Húzó, ehetleg még egyet? Azért van. Egyet. Neked adjam a szalvétámat? Elfordul a szalvétámat. Szabi tömi a majmot. Szabi ez. Ez a barkus, oroszlán tudtál. Tápászolok. Milyen dokumentumfilm? Igen, természetfilm. David Attenborough. Az oroszlán. Egyik része. Szóval, hogy Van wifi. Figyelj, jó. kérdezem. Nem. Nézd. Nem van Kedvenc fogalmam. Peter a piskóta. Mi nem vagyok feltűnő. Jó, Szerintem egyesület, teljesen egyesület. szállja lenni. A barátot nem veszük. Minden évben, amikor összejövünk, készül valami nökör videó. Ez egy évig eltről, aztán jöhet a következő. Igen. Valami egyéb kommentek a történésekről. Mit tudok szólni? Beírok valami hülyeséget. Nem, telefonálom. És az lenne az. Ugyanaz van a fordít, hogy egy. Szabi, mit tenni? Ki fog válni majd? Szabi, a természetes élőségről. Zozó éppen a életért küzd a röhögéssel szembe. És egyelőre a röhögés áll győzelemre. Mesélj már valami, hogy benne a Ennyit erről.